világkép, öt kérdezési stílus, öt személyiség, öt ismerős. Az ötös mai beszélgető társa, Parakovács Imre. És az én beszélgető társam, Megyeri Szabolcs, kertészmérnök. Üdvözöllek! Szervusz, jó reggelt! Mi, van-e áttörés a kertészet frontján? Van-e valami új felfedezés, ami megváltoztatta a világot? Vagy pedig haladunk abban a mederben, amiben elindultunk? Hát a felfedezés az az, amiről egyébként már a múltkori beszélgetés során is beszéltünk, és pont te mondtad ki, és ennek örültem, hogy hát ez az, ami témában senkire nem kell várni. Tehát hogy tulajdonképpen az, hogy a hazai utcafrontjaink, a kertjénk azok szebbek legyenek, és hát ha nem is úgy fognak kinézni, mint ahogy Ausztriában kinéznek az utcafrontok, de én azt gondolom, hogy nagyon nagy lépés lehetne előre tenni. Most nagyon sok vidéki városban voltam, meg vidéki utakon is, azért azt a jó hírt szeretném hozni, hogy hát nagyon sok helyen, és ez általában így nagyon elválik egymásra. Tehát vagy valahol egy településen rendben vannak utcafrontok, vagy kevésbé. És ez is egy picit azt jelenti számomra, hogy az emberek azok szeretik hát így lemásolni azt, ami a szomszédban van, tehát igazodni így a fő irányokhoz, és hát tulajdonképpen ott, ahol mondjuk van egy község, vagy egy település, vagy egy város, és hogy ott a városvezetés, meg egyáltalán ott a polgárok úgy gondolják, hogy hát érdemes az utcafrontra is odafigyelni, mert az is a miénk, mert ez a mi országunk, és azt ott érdemesen betartani, akkor azt gondolom, hogy ez a példa, ez ragadós. Úgyhogy tulajdonképpen hát ennyi haszna mindenképpen van, azt gondolom, hogy ennek a rovadnak, hogy ezt a jó hírt, ezt mi is tudjuk. Ez azért nagyon jó, mert én is azt tapasztaltam, amit te, vagy igen, csak hogy egészen pontosan az van, hogy itt nem az érvényesül, hogy egy hanyag ember lehúzza a környezetét, hanem sokkal inkább az van, hogyha egy valaki nekiáll, akkor az felhúzza a többieket. Tehát, hogy azt érzem, hogy tényleg elég két-három, egy utcában két-három olyan ember, aki tényleg szorgalmas és imádja ezt a dolgot, és egyszerűen talán egy kis szégyenérzetből, de ez tök mindegy, elkezdenek felzárkózni hozzá a többiek. Majd küldök neked mindenképpen képeket a Csángó utcáról, mert most éppen nagyon gyönyörű az egész történet, csak hogy legyenek boldog pillanataink is. Azért szeretem ezt a negyed órát Megyeri Szabolcsal, mert itt olyan jó dolgokról beszélgetünk, és nincs tragédia, nincs depresszió, és nincs semmi más. Hát nincsen, és köszönöm szépen a képeket. Egy történetet hadd tegyek még ide. Egy alföldi városban a következő történt. A főútnak a jobb oldalára vérszilváról van szó, mindenki ismeri, ugye ilyen piros-vörös levelű, egy igénytelen növény, vannak Dél-Balaton parti települések, ahol végig ezzel van beültetve, tulajdonképpen ez egy döntés, ők úgy döntöttek, hogy vérszilvát ültetnek. Kérdezében az útnak a jobb oldalát az önkormányzat saját hatáskörbe beültette, nagyon szépen sorba is. Azokon nagyon aszályosak voltak a nyarak, ez az elmúlt 5 évben történt ez az egész. A másik oldalát viszont úgy ültették be, hogy a gödröket kiásta az önkormányzatra, a szél az azért nehéz, markolóval kell, meg pontosan ki kell mérni, stb. De ott a lakosokat, az adott portálnak a tulajdonosát megkérték, hogy jöjjön és segítsen az ültetésben. És hát lásd csodát, akkor, amikor arról volt, hogy nagyon nagy asztály volt, és az önkormányzat se tudja ugye minden nap öntözni a reményeket, akkor nagyon szépen mai napig végig lehet menni ennek a településnek, úgyhogy nem akarom mondani a nevét, a településnek a főúton, és lehet látni, hogy ami jobb oldalon van, sokkal több növény száradt ki, mint ami bal oldalon van. Ennek a lényeg az tulajdonképpen az, hogy ott, ahol a lakosságot bevonják az utcafront építésbe, tehát magyarul nem csak mint egy ilyen színházi, tehát az egész utcafront építés egy kicsit az jellemző, hogy van egy ilyen színház effektus, na hát mi fizetjük az adót, és akkor nekünk játszottak valamit, és akkor a lakosság azt gondolja, hát most miért piros virágot ültettetek, miért nem mondjuk sárgát, de ott, ahol igazából be vannak vonva az emberek, ott hát úgy érzik, hogy tényleg, hát ez az ő országuk, ez az ő utcafrontjuk, ők maguk is tesznek érte, és akkor azokban a kritikus pillanatokban is nem nagy dolgokról beszélünk, csak arról beszélünk, hogy akkor, amikor asztály van nyáron, akkor egy vödör vizet kiviszek-e a házam előtti fának a koronacsurgójába, és megöntözöm ezt a fát. És igazából hát nem is tudjuk, hogy hány fa köszönheti annak az életét, hogy adott esetben, amit most is mondtam példát, hogy egy idős néni fájós lábban a harmadik emeletről leszipeli azt az egy vödör vizet, és mondjuk megöntözi a lakótelepen azt az egy fát, és hogy igazából fák életének, tehát azt gondolom, hogy tucatjai múlnak ezen, hogy igazából az ott lakók azok kimennek, és ezt az apró piti dolgot ezt megteszik-e. Tegyünk már helyre egy kifejezést, de használtad a koronacsurgót, amit nekem nem világos. Igen, ez a tányér tulajdonképpen, tehát hogy igazából a koronáról, ami lecsöpög, és oda alá csörög, nem tudom miért használom ezt a kifejezést. Nem, nagyon jól teszed, hát én igen. Azért vagyok itt, hogy tanuljak. Igen, tehát lényegében a tányérja, ugye, ahova, amit nagyon szépen ugye rendbe szoktunk tenni, és egyébként azért is fontos ez a tányér, kifejezés, ugye, mert hogyha az rendben van téve, akkor ezek a fűnyíró emberek, akik ugye járják az országot mindenhol, ugye ez is egy nagyon izgalmas kérdés, tehát akkor beszéljünk erről, hogy
sokaknak föl szokott tűnni, hogy hát Budapesten és meg nagyvárosokban vannak bizonyos parkok, meg utcák, ahol állandóan fiatal fák vannak csak. És hát miért van ez? Hát ez azért van, mert elültetnek egy ilyen fát, tehát azért az értékéről is beszéljünk, egy darab ilyen komoly, koros díszfa elültetve, mondjuk két évi fenntartásra, az közel egy 100 000 fontos tétel. Tehát egyáltalán nem kis összegről beszélünk, és nyilván 100-val, 1000-vel vannak ősszel aztán a telepítések. És aztán eljön a tavasz, meg a nyár, és akkor hát ugye ezeket a nagy parkfenntartásokat, ezeket többnyire nem picike helyi cégek nyerik meg, tehát mondjuk van egy város vagy egy kelet, akkor szerintem ott az lenne az üdvös, hogy ott a környékbeli kis hát kertépítő fenntartó vállalkozók, családi vállalkozók ugye megnyerjék ezeket a munkákat, miszerint mondjuk lenyírja a parkba füvet, de ez nem így van, hanem vannak nagy cégek, akik megnyerik, és aztán utána azok tovább-tovább adják, és a végén valaki, aki többnyire, mert ez is egy ilyen magyar szokás, hogy ott már nincs, hogy már nem is szakértő, tehát egész egyszerűen, nem tudom, váltott profilt, és most akkor ők elfenntartó lett, és akkor ilyen kollégákkal hát elkezdik a füvet nyírni. És hát mindenki szokta ezt látni, ez hogy működik. És tulajdonképpen ugye azért pusztulnak el ezek a fiatal telepítések, mert a tányérok nincsenek ki gyomlálva, és ezekkel a fűnyíró gépekkel, ezekkel a szegényírókkal, ezekkel megsértik a fáknak a hánsét. Ez nem picike dologról van szó, de ez tulajdonképpen tömeges fapusztulást okoz az országban, és az elmúlt 10-20 évnek ez egy nagy problémája. De hogy érezted, azért mondtam ezt a vállalkozó, meg ezt a háttértörténetet, hogy mennyire összetett dolog az, hogy oda jutunk, hogy a fáknak a háns része az le van koptatva, és tulajdonképpen ugye hát a háns része az olyan, mint az embernek a bőre, ugye? Hát, picike dolog, hát egészen addig, ameddig meg nem sérted, vagy meg nem végezted, utána az egész napod arról szól, hogy de Istenem, de fáj. Hát a fánnal ez éppen úgy van, tehát a fánnak dolog, hogy ez a bőre, és tulajdonképpen ez a tápanyagszállítás, mert minden az leáll, megsérül, és akkor ehhez még hozzáadódnak esetleg plusz dolgok, mondjuk asszály vagy bármi, és bizony értékes, korábban évekig vagy évtizedekig nevelt fiatal fák mennek tönkre. Hát ez is például egy olyan megoldandó feladat, amiért adott esetben mondjuk mi magunk is tudunk tenni, hogyha a környezetünkben lévő fáknak a tányérját ezt egy picikét rendbe tartjuk, vagy legalább a házunk előtt, és hát jó lenne, hogy országos szinten is erre ki lenne valami találva, mert hát különben csak egészen soha nem fognak megnőni a fáink, mert mindig újra és újra kell őket telepíteni. Vagy például egy hasonló jó történet, hogy ugye nagyon sokszor látjuk, hogy bevásárlóközpontok, ugye ezek mikor épültek? 90-es évek másik felébe, 2000-es évek első felébe. Hát de hányan bevásárlóközpont parkolót tudták el mondani, ahol már nagyok a fák? De én egyet sem. Igen, ez nekem. Vagy nem, na miért nem? Mert nem nőttek meg a fák. Azért nem nőttek meg a fák, mert nem építettek ki hozzá öntözőrendszert, meg nem öntözték. Tehát tulajdonképpen papíron átvették, igen, benn van a facsemete, benn van, de hát nem sokkal nagyobbak azok a fák, mint amekkorában 15 évvel ezelőtt ültették őket. Tehát, hogy ez megint egy olyan szemléletmódváltást igényelne, hogy a fa az épp olyan értékes. Hát azt hiszem, hogy akkor, amikor 30 fokban ott hagyjuk a kocsinkat, akkor pontosan tudjuk, hogy mekkora érték, ugye megfizetetlen érték lenne, hogy ugye utána az árnyékos hűsautóba tudunk beszállni. Tehát ezek mind-mind azok a dolgok, amikre érdemes lenne odafigyelni mind rendszer szinten is, mint pedig az egyénnek a szintjén is. Hát én azt gondolom, hogy az árnyék az megint egy olyan dolog, hogy az ott éppen akkor hiányzik, de ugye ezért tudatosan kell nekünk tenni, hogy legyen. És egyébként ugye picit múltkor ott vettük abba, hogy hát majd az öntözésről lesz szó, és ezek a parkolók is nagyon jól megmutatják, meg a városban lévő fáknak a helyzete is nagyon jól mindig meg tudja mutatni, hogy az öntözést azt mennyire máshogy kell értenünk nekünk épített környezetbe. Ez azt jelenti, hogy ugye sokan, ugye pláne egy pesti ember, hogy kinéz, és azt mondja, jó, hát ma borús az idő, kicsit csöpögött az eset, akkor nem is kell öntöznöm. Uh-huh. És különösen nyári telepítésnél, vagy akár csak egy növény, ami ott él nyáron, hát tulajdonképpen azt kéne megnézni, hogy az adott növény gyökeréhez mennyi víz jut el. Mert hát ez a kettő teljesen sokszor különbözik attól, amilyen érzésünk van, ugye? Tehát az, hogy borús az idő, meg egy picit szemerkél az eső, az még nem egyenlő az, hogy az a növény az meg van öntözve. Mostanában az egy trend, látom éppen egy olyan helyen van a kutyajátszóterünk, ahol 3 frissen telepített fa is van, és egész jó, mert a 2 éve telepített hársak pedig tök jól érzik magukat, de az egy új trend, hogy egy ilyen műanyag cső van be ásva a gyökérlabdába, az van valami értelme, vagy igazából az csak egy ilyen divat? Hát az régebben is volt, csak maximum nem tudom, volt, ahol még ott kihagyták ilyesmi. Hát ez többféle célt szolgálhat, egyrészt, hogy a talajnak a levegőzöttségén, már ilyet is hallottam, de tulajdonképpen igazából egy csövet szoktak, ugye, tehát ezen keresztül szoktak ugye megöntözni, hogy jobban a gyökérhez jusson ugye a víz. De igazából erre azt gondolom, hogy annyira nincsen szükség, közterületeken igen. A magántelepítéseknél inkább arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy azt kell látni, hogy akkor, amikor, tehát maga az egész öntözés, az ugye beszéltünk arról, hogy
fajta választásnál is jelző, hogy mennyire szárazságtűrő vagy vízigényes növényt ültetünk, erről múltkor már beszéltünk. Amire itt viszont mindenképpen érdemes lenne odafigyelni, hogy maga a talaj viszonyok. Ugye hát sokszor, hogyha valaki nagyon agyagos területen ugye, kiültet növényt, ugye ott teljesen másképp szivárog el ugye, a víz, mint mondjuk egy homokos laza talajon. Tehát akkor, amikor ültetünk egy fát, akkor nem szabad sajnálni azt a vízön nagyon-nagyon nagy gödröt elültetni. Szintén beszéltünk róla, hogy akkor, amikor valaki vesz egy szabad gyökerű gyümölcsfát, talán azt gondolom, hogy ez az a kép, ami mindenki számára nagyon gyorsan előkotorható az emlékezetéből, hogy nézzük egy szabad gyökerű gyümölcsfát, de lényegében ez éppen, hogy csak egy darab fácska, ugye pár, három, négy, öt darab gyökér, vagy nagyobb gyökérrel, és ugye azt írja a szakirulom, hogy legalább egy köbméteres gödröt érdemes neki ásni, és akkor kiássa ezt a köbméteres gödröt, hát engem már volt, hogy meg akartak lincselni ilyen utcafoncépítő programon, hogy ugye úgy hagytam ott őket, hogy jó, akkor hozzuk a fákat, és akkor ássanak ki egy köbméteres gödröket, és mikor oda mentem, és megjöttek a fák, akkor kérdeztek, hogy most ezt komolyan, ezért ásattam ki ezt egy köbméteres gödröt, mert hogy nem tudom, velük szórakozni akartam, és azt mondom, hogy nem. Aranyvesszőt egyet, igen? Igen, tehát egyetlen darab ilyen kis, úgymond azt mondta, hogy mi ez a kóró, emiatt a kis karódarabjára kell kiásni, hát mondom, igen, de tulajdonképpen akkor, amikor kiássuk, és ez majd mindjárt meglátjuk, hogy mennyire fontos, és milyen összefüggés van az öntözéssel, hogy akkor, amikor tulajdonképpen ezeket a fákat elültetjük, akkor az csak akkor és egyszer lehet megtenni annak a fának az életének az elején, hogy mi ott a talajviszonyok átrendezésével picit segítjük ennek a növénynek a fejlődését. Tulajdonképpen arról van szó, hogy a fa következő 2-3 évben a gyökeresedéssel tud foglalkozni, és nem azzal, hogy a fellazítatlan talajba ő megpróbáljon belekapaszkodni. Tehát tulajdonképpen a növény helyett a növénynek előre dolgozunk egy picit, és hát meg fogja ezt hálálni, hiszen sokkal gyorsabban fog tudni nőni. Ugye szintén egy gyakori kérdés, hogy azt mondják, hogy hát elültettem a növényt, nem tudom, tavasszal, nyár vége van, és még egyáltalán nem nőtt. Hát persze, hiszen először a gyökerével kell megkapaszkodjon. Tehát többnyire is ez is egy ilyen kicsit egy aranyszabálynak elfogadható, hogy cseréknél, de leginkább fáknál többnyire az első évben, az első vegetációs időszakban azért leginkább mondjuk a gyökerét fejlesztik a növény, és akkor a következő évben, években indul meg. Nagyon-nagyon szépen köszönöm Megyeri Szabolcsnak, hogy megint egy kicsit okosabbak lettünk, de találkozunk a jövő héten is. Keressék egyébként nyugodtan e-mailben, keressék meg az oldalát, és amire tud, arra mindenre válaszol.